Sziasztok, ez itt a Hello Prága, Csehországba utazók YouTube csatornája. Érdekességek, látnivalók, hasznos információk, amelyek nincsenek benne az úti könyvekben. Ha már voltál Prágában, akkor tudod, ha pedig csak ezután fogsz ide látogatni, akkor biztos lehetsz benne, hogy legalább egyszer át fogsz sétálni a mögöttem levő Károly hídon. És ha majd ott leszel, akkor fogod látni, hogy az emberek szinte sorba állnak, hogy megsimogathassanak egy bronz kutya szobrot vagy domborművet az egyik szobornak a talapzatánál. Ugyanis azt gondolják, hogy ez szerencsét hoz, vagy hogy visszatérnek Prágába, vagy kívánságuk teljesül. És valóban ez az egyik leghíresebb legendája a Károly hídnak. Azt viszont sokan nem tudják, hogy egy másik szobrot kéne simogatni, nem ezt a kutyát, amely szoborhoz ráadásul egy több mint 600 évvel ezelőtti gyilkosság kapcsolódik. A mai videó erről fog szólni. Tartsatok velem! A történet 1393-ra vezethető vissza, amikor is a Cseh Királyság két legbefolyásosabb embere, a király, negyedik Vencel és az érsek találkozott egymással. Jól összevesztek, aminek eredményeképpen a király letartóztatta az érsek embereit. Így került a börtönbe Nepomukli Szent János is, akit úgy megvertek, megkínoztak, hogy belehalt sérüléseibe, ezután őt a Károly hídról beledobták a vízbe. A hívők később a holttestet kiemelték a vízből, és még abban az évben a prágai várban levő Szent Vitus katedrálisba helyezték el. Mai napig ez a színtiszta, ezüst síremlék kiemelkedő helyen van a katedrálisban. Érdekes módon Nepomukli Szent János szobrát, amely az első volt itt a Károly hídon, nem azon a helyen állították föl, ahonnan vízbe dobták, hanem egy kicsit arrébb. De viszont azon a helyen is van egy emlékmű, ahonnan őt a vízbe dobták. Egy bronz Nepomukli Szent János szobor. Na és ezt kell simogatni. Nem a kutyát, hanem ezt a kicsi bronz szobrocskát. De nem akárhogy, hanem ennek is van egy rituáléja. És ehhez megint egy legenda tartozik. Ugyanis, amikor beledobták Nepomukli Szent Jánost a vízbe, akkor a legenda szerint 5 csillag jelent meg a víz felületen. Na most minden Nepomukli Szent János szobron ez az 5 csillag megtalálható. Itt a Károly hídon is. Tehát az egyik kézzel meg kell simogatni Nepomukli Szent Jánost, másik kézzel az 5 csillagra kell tenni a kezed, és még van egy harmadik is, meg kell találni egy geometriai pontot lent a földön, arra rá kell állni az egyik lábaddal. Na, és ekkor kívánhatsz, és hogyha okosan kívánsz, akkor a kívánságot biztosan teljesülni. Persze vannak, akik szerint az egyik kezed a korláton levő díszes keresztre is rá kell helyezni, de szerintem ezt már nem érdemes tovább bonyolítani. Ha már voltál Prágába, és rossz szobrot simogattál, akkor érdemes visszajönni. Ha már visszajössz, akkor kérjél magyar nyelvű idegenvezetést, hogy megismerd Prága igazi arcát és az igazi legendákat. Lent a linken ezt megteheted. Remélem tetszett ez a videó is nektek. Ha igen, ne felejtsétek el lájkolni, és ha még nem tettétek meg, iratkozzatok fel a Hello Prága csatornájára.
Sziasztok! Ahoy!